Sziasztok! Korpás Erzsébet vagyok, Hajdú-Nánas-Hunyadi út 20 szám alatt található, újonnan nyíló ruházati üzletből jelentkezek, aminek a neve Cserebere ruházati üzlet. Ez az üzlet egy pontrendszer alapján fog működni, lehetne úgy is fogalmazni, hogy gardróbcsere, ruhatár felfrissítése. Mivel mindenkinek vannak olyan megunt ruhadarabjai, amit már esetleg nem használ, vagy éppen bőr rá, vagy csak szimplán szeretné felfrissíteni a ruhatárát, akkor ez a ruházati bolt pont azt a célt szolgálná, hogy a kedves vásárlók kedvezményes áron tudjanak vásárolni. Van egy napi limitünk, maximum 8 darabot hozhatol be az üzletbe, azt a boltvezető felértékeli pontokká, majd ezután féláron fogsz tudni vásárolni. Ez egy táblázati rendszerben fogjuk vezetni, hogy mennyi pontjaitok vannak. Erről fogsz kapni egy pontgyűjtőkártyát, ami így fog kinézni, névre szólóan. Ezt fogjuk nektek vezetni, és akkor ti is tudjátok, hogy mennyi pontjaitok lesznek. Amikor leadsz ruhadarabokat, azt mi felértékeljük pontokká, és féláron tudsz vásárolni az üzletbe. És ezt folyamatosan fogjuk vezetni, és akkor mindenki tudni fogja, hogy mennyi pontnál jár. Ez egy olyan ruházati üzlet, ami egyben ruhacsere volt, ahová a helyi lakosok, illetve a környékbeli lakosok leadhatják a nem használt, megunt, de jó állapotú és szezonális ruhadarabjaitokat. Mert nekünk az a célunk, hogy szezonális ruhákat veszünk be, hogy forogjanak a ruhák. Például tavasszal tavaszit, nyáron nyárit, ősszel őszit, illetve télen téli ruhadarabokat. A célunk egy olyan közösség kialakítása, vagyis vásárlói közösség kialakítása, létrehozása, amelynek segítségével a ruhák élettartalmát meghosszabbítsuk. Ezzel is kihangsúlyozva a ruhák körforgását, és ezáltal csökkenteni szeretnénk a ruha hulladékot. Az üzleti mottónk azt a célt szolgálná, hogy a megunt ruhadarabjait ne a szemétbe kerüljön, hanem egy olyan körforgási gazdasági helyzetbe, ami egyben környezetbarát célt szolgálna. A célunk még az, hogy egy olyan ruházati bolt szeretnénk lenni, ami azért árérték arányban megfelel a vásárlóknak, és egyben emberbarát pénztárca célt szolgálna. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videót.